Fejlesztése Kislétán, a település a község életminőségének javítására kapott támogatást. Szépkártyás csalások, a fogyasztónak kártérítés járhat, ha a szolgáltató hibázik. Magas árak a piacon, a márciusi fagy és az áprilisi hőség okozta károk miatt drága a zöldség és a gyümölcs. Több száz millió forintnyi támogatást kapott a település fejlesztésére Kisléta. A Kölcsei Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! Az önkormányzat főbb céljai között szerepel a helyi szegregátumok felszámolása, valamint a belvíz problémák megoldása az érintett utcákban. Mindezek mellett az utóbbi időben több infrastrukturális és energetikai fejlesztést is kiviteleztek a községben. A helyi életminőség javítására kapott támogatást Kisléta önkormányzata. Az első számú cél a település szegregált részeinek felszámolása. Ez azt jelenti, hogy a szegregátum van Kislétán, és ebben a szegregátummal élőknek próbáljuk megoldani a helyzetét. Képzéses programokra nyertünk 200 millió forintot, és szociális bérlakások építésére közel 200 millió forintot, ami azt jelenti, hogy öt különböző képzést indítunk a szegregátumban élőknek, motoros fűrész képzés, térkőgyártás, mezőgazdasági munkás, parkrendező és intézményi takarítók lesznek. Ilyen képzéseket próbálunk megvalósítani. 5 darab bérlakás fog épülni, ahova a szegregátumokban élő családok át tudnak költözni. De épül még egy közösségi ház is, valamint a szegregált részekre úgynevezett csillagpontokat helyeznek el, ami egy mosodát és egy tisztálkodó helységet tartalmaz azok számára, akiknek otthoni körülményeik között ez nem adatott meg. Mindezek mellett több más támogatásban is részesült a település. 100 millió forintot nyertünk, közel 100 millió forintot belvízelvezetésre. Ez is pont a Bocskai utcától a szegregátumunkat érinti az egyik része, a másik része a Jókai utcát. Ez is nagyon-nagyon kell nekünk, mert nincs megoldva a belvízünk sajnos ebbe a két utcába. Pályáztunk még energetikai, önkormányzati épületek energetikai korszerűsítésére. Ebben nyertünk közel 55 millió forintot, az önkormányzatunk az már kész, múlt héten volt az átadása, amire gyakorlatilag átalakítottuk, homlokzati hőszigetelést kapott az önkormányzat épülete, nyilászárót cseréltek, és akadálymentesítettük az épületet és a vizes blokkot is. A település vezetése energetikai fejlesztések révén napelemet telepített a helyi iskolára, óvodára és öregek otthonára is. A polgármester elmondta, hogy közel 1 milliárd forint támogatás jön a település fejlesztésére az elkövetkezendő 1-2 évben. Számos cég hirdeti magát szép kártya elfogadó helyként, azonban ha csak a helyszínen a fizetés pillanatában derül ki, hogy a szolgáltatás nem működik, az tisztességtelen kereskedelmi gyakorlatnak minősül. Ezt a helyi fogyasztóvédelmi hatóságnál kell jelezni. Kártérítés csak akkor járhat, ha a hatóság megállapította a jogsértést, majd a fogyasztó a békeltető testülethez fordul. Utazási irodák, éttermek, szállodák és más szolgáltatók is előszeretettel hirdetik, hogy szép kártyát is elfogadnak fizetségként. Számos helyen azonban a fizetés pillanatában derül ki, hogy mégsem lehet ezzel a béren kívüli juttatással fizetni. Ez pedig kimeríti a tisztességtelen kereskedelmi gyakorlat fogalmát, ezért a fogyasztó jogosan tehet bejelentést a Nemzeti Fogyasztóvédelmi Hatóságnál. Mindenképpen azt tudom ajánlani a fogyasztónak, hogy ha bármilyen visszaélést tapasztal, akkor mindenképpen jelentse. Legegyszerűbb, hogyha a helybeni fogyasztóvédelmi hatóságnak jelenti, ugyanis ők úgyis átteszik oda, ahova hatáskörrel, illetve illetékessége van, mert ha csak abban a megyében folytat tevékenységet, például az utazási iroda, ahol a fogyasztó is lakik, akkor a helyi fogyasztóvédelmi hatóságnak van rá hatásköre, de ha háromnál több megyében vagy országosan folytat ilyen tevékenységet, akkor már a gazdasági versenyhivatal az, aki ebben a ügyben eljárhat. Ilyen esetekben a fogyasztók árát nem téríti meg a hatóság, csak kivizsgálják az ügyet és megállapítják a jogsértést. A hivatalos eljárás ezen része után azonban a fogyasztó fordulhat a békeltető testülethez kártérítés ügyben. Hogyha megtörtént a jogsértésnek a megállapítása, akkor már a fogyasztó mint egyedi ügyétvel hozzánk fordulhat, és ez alapján, a határozat alapján, illetve a jogsértés megállapító döntés alapján kérheti azt, hogy ami
ténylegesen neki nem is kára, hanem befizetett már összeget, és azt nem akarja visszaadni neki az utazási iroda, hogy azt megtérítse. Mert ha kára is keletkezett, itt ilyen biztatási kárról lehet szó, az már a polgári jog hatáskörébe tartozik, tehát azt már csak bíróságon tudja érvényesíteni, arra a békeltető testületnek nincs hatásköre. A szépkártyás rendszert 6 évvel ezelőtt vezették be. A kezdeti időszakban gyakoribbak voltak a terminállal kapcsolatos problémák. Ha ennyi idő elteltével valamelyik szolgáltató arra hivatkozik, hogy éppen nem működik a terminál, vagy hogy még folyamatban van a szerződéskötés a kártyaszolgáltatóval, az már gyanús lehet. Ha a honlapon ezt nem tüntetik fel, vagy a helyszínen nem jelzik időben, érdemes jelezni az illetékes hatóság felé. Nagyon sok bizonytalansággal indul az idei tanév, Halmi József szerint. Az MSZP megyei alelnöke televíziónknak azt mondta, pártja nehezményezi, hogy egyre nagyobb az egyház szerepe az oktatásban, sok a hiba a nemzeti alaptantervben, valamint kifogásolják azt is, hogy a tervek szerint a 100 fő alatti iskolákat összevonnák, vagy egyházi iskolákba tagolnák be, így egyre jobban erősítve az oktatás központosítását is. Ez a túlközpontosítás az nem segít, az, hogy a tankerületeket csökkentették, már ha központilag rendezve, akkor egy átlátható intézménystruktúrát kellett volna kiépíteni, ma van olyan tankerület, ami 3 választókerületnek a iskoláit látják el, csak a nagyságot akarom, tehát átláthatom magyarul a rendszer, iskoláknak, az iskolai igazgatóknak egyre kevesebb feladatot adnak, önállóan nem nagyon tudnak dönteni, gazdálkodásban se, személyes dolgokban se, és amit még láttunk, azt, hogy központi még a kinevezés is, tehát nem biztos, hogy olyat neveznek ki igazgatónak, aki rátermet, legfontosabb, hogy jó Fidesz káder legyen. Drága az alma a nyíregyházi piacon, kilogrammonként 250 forintért árulják a termelők, a nyár közepén is magasak voltak az árak, a zöldségek, gyümölcsök azért is drágábbak a megszokottnál, mert a márciusi fagy és az áprilisi hőség szinte minden termésben kárt tett. A sárgarépa és a barack kilogrammonkénti ára átlagosan 350 forint a búzatéri piacon. A nyár utolsó napján, péntek délelőtt is megtelt a búzatéri piac. A zöldségek ára nyár közepén is drága volt. Most a hagyma ára 200-250 forint körül alakul kilogrammonként, a sárgarépa ára kilónként pedig átlagosan 350 forintba kerül. Az alma árak is változatosak, a kisebbeket 100 forintos kilogrammonkénti áron lehet megvásárolni. Van gála magyar alma 150 forintért, a normál méretű gyümölcsök árai pedig inkább a 250 forintot közelítik a legtöbb standnál. Akik visszajönnek, azok azért jönnek, mert az ár is, meg a minőség is megfelel. Ahhoz viszonyítva, ahol a nagyáruházak vannak, ahhoz viszonyítva olcsóban árulunk. Nyár közepén magas áron lehetett barackot kapni. Ez a nyár végére sem változott. A legtöbb helyen a normál méretű gyümölcs kilogrammonkénti ára 300-350 forint. Kisebb fajtákat lehet 250 forintos áron venni. A szőlő szinte mindenhol egyárban van, de a termelők azt is kiemelték, mindig a piaci kínálat szabja meg, hogy mekkora összegért tudják eladni a termékeiket. A sasszaszőlő 450, a másik szőlő az 4, és van 350-es is. A piacon már sütőtököt is árulnak. Ezek a fajták még nem jók kifejezetten sütésre, inkább krémlevesnek lehet felhasználni. Ezt Krajec László nétermelő mondta, aki ezen kívül szőlőt, szilvát és barackot is árul a standjánál. Hozzátette, augusztus végén még nem jellemző, hogy más sütőtököt is tudnak árulni. Nem szoktuk ilyen korán árulni, most nagyon nagy volt a szárazság. Szinte egész nyáron alig esett az eső, nagyon sokat kellett locsolni. A költségek is, hogyha nem volt be csepegtető csövezve, akkor nem tudtak olyan egyenletesen növekedni lefelé a talajba, hanem ágas bogasok lettek. Tehát van olyan tanyánk, ahol nem tudtunk úgy locsolni. Elég szép vastag a zöldség, de nem olyan egyenes. A homok területen ott viszont, ahol közel volt, ott locsoltunk jobban, ott egyenesebb, de ott viszont nem lett olyan vastag. Az árusok egész héten várják a vásárlókat, de a kifejezett piacnapok szerdán, pénteken és szombatonként vannak.
Megérkeztek az utolsó tankönyv csomagok a magyar iskolákba. Rétvári Bence parlamenti államtitkár elmondta, egy hónap alatt 12,5 millió tankönyv került szétosztásra, de mindemellett egyre népszerűbbek a digitális tananyagok is. A KSH aktuális közleménye szerint tavaly 1,5 millió iskolás közül 957 ezer kapott ingyenesen tankönyvet. Az utolsó tankönyvcsomagok is megérkeztek a magyar iskolákba, közölte Rétvári Bence. Az államtitkár elmondta, egy hónap alatt 12,5 millió tankönyv került ki az oktatási intézményekbe, ezekből 8,5 millió állami fejlesztésben kidolgozott kiadvány, a többit magánkiadók adták ki. Hozzátette, az első évfolyamtól a 9-ig 1 millió diák ingyenesen kapja meg a tankönyveket, ami gyermekenként 8-12 ezer forintnyi, vagy még ennél is nagyobb megtakarítást jelent a családoknak. Rétvári Bence hozzátette, az új tankönyvellátási rendszer modernebb, egységesebb és könnyebben hozzáférhető a korábbiakhoz képest. 1 millió diák számára teljesen ingyenes a tankönyv, semmit nem kell érte fizetni, nem úgy, mint 2015, amikor összességében 50-70%-kal nőtt a családok által a tankönyvekért fizetendő díj, most már 0 forint, és nem is az anyagiak határozzák meg az iskoláknak, az osztályoknak a döntését, hanem teljes mértékben csak a minőség. Az elmúlt években arra törekedtünk, hogy egy pontos és modern tankönyvfejlesztési rendszer alakuljon ki. Már 8,5 millió tankönyvet az új generációs, az állami tankönyvfejlesztésben fejlesztett tankönyvekből rendeltek, és 4 millió tankönyvet rendeltek az iskolák a magánkiadóknak a tankönyveiből. Sokkal szélesebb körű a digitális tananyagokhoz való hozzáférés. A tankönyvek egy részének a hátulján már ott van az okos portálon, honnan tudja letölteni, megismerni akár a diák, akár a szülő, mind a tankönyvet, mind a tankönyvhez tartozó munkafüzeteket. Tavaly 1,5 millió iskolás közül 957 ezer kapott ingyenesen tankönyvet, 38%-kal többen, mint 2016-ban, közölte a Központi Statisztikai Hivatal az MTI-vel. A közleményben kifejtették, a tankönyvek ára 25%-kal olcsóbb volt 2017-ben, mint 2016-ban, így 37%-kal kevesebbet, mint egy 7147 forintot kellett a tankönyvekre költeni gyermekenként. Hamarosan kezdődik a 2018-as őszi érettségi, írja az eduline.hu. Az oldalon elérhetők a vizsgák időpontjai is, ami alapján október 12-én a nemzetiségi nyelvi és irodalmi tudásukról adnak majd számot a diákok, és a fizikával zárulnak a vizsgák október 29-én. Az őszi érettségi időszak szóbeli vizsgái emelt szinten november 8-ától 12-éig tartanak majd, középszintű szóbeli vizsgák pedig november 19-től 23-áig. Tizenhárom új játékost mutatott be szezon előtti szurkolói ankétján az NB1-es kisvárdai női kézilabda csapat. A Vlatko Djonovic által irányított együttes vasárnap hazai pályán a Moson-Magyaróvár ellen kezdi a bajnokságot. A cél az, hogy a mezőny első felében végezzen a kisvárda. Új helyszínen a Besenyei Gimnázium dísztermében tartotta hagyományos szurkolói ankétját a kisvárdai csapat. A megjelentek sok ismeretlen arcot láthattak, mivel a 11 távozó helyére 13 új játékos érkezett. Két magyar kézilabdázó mellett brazil, szerb, román, horvát, montenegrói, orosz, szlovák, lengyel és angolai játékosok vannak az új szerzemények között. Az újdonsült csapatkapitány Orbán Adrien szerint nem jelent gondot az, hogy különböző kézilabda kultúrákból érkeztek a játékosok. Nagyon sok a külföldi játékosunk, de nekem ez nem újdonság, hiszen már előző években is rengeteg külföldivel játszottam együtt, úgyhogy nekem ez egyáltalán nem nehézség, nem probléma. Próbálom én is összefogni a lányokat, hogy tényleg egy csapatot alkossunk, és ne is érződjön azt, hogy külön kultúrából jöttünk, de úgy gondolom, hogy ezzel nincsen probléma, edzéseken nem látszik ez, mindenki tényleg tudja maga dolgát, és csinálja maga dolgát, pályán kívül pedig próbálunk azért tényleg a legjobb hangulatot kialakítani, volt csapatépítő programunk is, és persze rengeteget vagyunk együtt, hiszen ez egy kisváros, úgyhogy nem is tudunk nagyon egymástól eltávolodni, de úgy gondolom, hogy ez így van jól, úgyhogy remélem, hogy ez majd a pályán is megmutatkozik. Az egyik új szerzemény a Debrecenből érkező horvát pásztor Bettina. A válogatottban is bemutatkozó játékos a szintén nyáron érkező lengyel Veronika Kordoviszkával őrzi majd a kisvárda kapuját. A Verával nagyon jó kapcsolatom van, igazából próbáljuk egymást támogatni, így az edzőmeccseken is megbeszéltük a tapasztalatainkat, és
igazából ez egy nagyon fontos dolog szerintem, hogy hosszú távon tudjuk egymást kiegészíteni, mert vannak jó napok, vannak rossz napok, és a legfontosabb, hogyha valamelyikünk esetleg rossz napot fog ki, a másik tudja őt segíteni. Vlatko Janovic vezetőedző elmondta, hogy elégedett a játékosok 7 hetes felkészülés alatt mutatott teljesítményével. Valamennyi edzőmeccset megnyerték, de ebből nem szabad messze menő következtetést levonni. Az viszont biztató, hogy sok azonos képességű játékosra számíthat. Jó játékot várok a csapattól, a jó játék pedig általában eredményességgel párosul. Minden mérkőzésen a maximumot várom a lányoktól, aztán az adott meccsen kiderül, hogy az mire elég. Bízom abban, hogy az élcsapatokkal is fel tudjuk venni majd a versenyt. Nem lesz egyszerű, de erre törekszünk. A Kisvárda vasárnap 17 órai kezdettel a Moson-Magyaróvárt fogadja. A Kölcsey Televízió nézői hétfőn 21 órától láthatják a találkozót. Teljes sikerrel zárták az Agria kupát a nyíregyházi tekézők, egyéniben Fehér Béla, párosban a Fehér Mogyorósi Péter duó csapatban pedig az NTK-n végzett az Élenegerben. A nyíregyháziak szombaton a szlovákiai Nagysároson a Saris kupán lépnek dobóállásba. 5 év szuperligás szereplést követően jelenleg az NB1-re készül a nyíregyházi teke csapat. A játékos keretben voltak változások, Szegő Levente távozott az egyesülettől, érkezett viszont Fehér Béla, aki a Szeged játékosaként bajnokok ligáját is nyert a tiszapartiakkal. Az NTK 2-4 fős csapattal képviseltette magát Egerben az Agria kupán, ahonnan teljes sikerrel tért haza a nyíregyházi különítmény. Az egyéni viadalon a Fehér Béla 597 fával megnyerte a versenyt, míg párosban a Magyarorsi Péter 581 fával kiegészülve a páros versenyt is megnyerték, és hozzáteszem, hogy ha már lud legyen kövér, ha a csapatversenyt is sikerült a Ráski Jánossal, illetve jó magammal kiegészülve megnyernünk, ami azt lehet mondani, hogy mindenképpen egy kimagasztó nyíregyházi sikert hozott. Hozzáteszem, nagyon régóta nem vettünk részt az Agria kupán. Szombaton Nagysárosan rendezik meg a Sáris kupát, amelyen rendszeres vendég az NTK. Ezúttal 12 nyíregyházi tekéző utazik el Szlovákiába. Abszolút mamut létszáma teljes csapattal, kivéve a Hakker Dezső, aki családi elfoglaltságok miatt nem vesz részt, azonban azoknak a játékosoknak, akik éppen hogy bekerülő vagy a cserepadon helyet foglaló játékosokról beszélünk, mindenképpen egy nagyon jó felmérője lesz, élesben lehet majd egy nagyon jó pályán gurítani, és most először sikerült azt is elérni, hogy 2-6 fős csapattal tudjunk a Sáris kupán részt venni, úgyhogy tényleg nem mondhatjuk azt, hogy nem adunk lehetőséget a játékosoknak. Bízom benne, hogy szép sikereket fogunk elérni, nem elsősorban a hazaiakat szeretnénk megszorítani, mert azért a Dezső mindenképpen hiányozna a legjobb összetételű gárdából, de bízom benne, hogy akár egyéniben, akár részsikerekben, részegyéni sikerekben mindenképpen gazdagodunk majd. Az NB1-ben a hétvégén rajtol a bajnokság. A nyíregyháziak szegvári vendégjátéka a nagysárosi túra miatt későbbi időpontra került. Az NTK-i szeptember 8-án hazai pályán a Gyula ellen kezdi majd a szezont. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreket még egyszer, röviden. A helyi szegregátumokat számolná fel Kisléta önkormányzata egy uniós pályázat segítségével. A község 200 millió forintot kapott képzések indítására, valamint közel 200 millió forintot bérlakások megépítésére. Ezen kívül az utóbbi időben több infrastrukturális és energetikai fejlesztést is kiviteleztek. 6 évvel ezelőtt, 2012-ben vezették be Magyarországon a szépkártyás rendszert. Ezzel a béren kívüli juttatással ma már számos szolgáltatónál lehet fizetni, azonban csalások áldozatává is válhat a fogyasztó. Ha csak a helyszínen, a fizetés pillanatában derül ki, hogy nem működik a meghirdetett szolgáltatás, az tisztességtelen kereskedelmi gyakorlatnak minősül, amit a fogyasztó a helyi fogyasztóvédelmi hatóságnál jelezhet. Magas alma és barackárak, 350 forintos sárgarépa, nyár végére sem lett olcsóbb a piac. A zöldségek, gyümölcsök számára nem volt kedvező az időjárás tavasszal, a márciusi fagy és az áprilisi hőség szinte minden termésben kárt tett. Ez meglátszik az árakon is, a nyíregyházi búzatéri piacon. Önök a Kölcsey Televízió híradóját látták augusztus 31-én pénteken. Friss hírekkel legközelebb hétfőn este várjuk majd Önöket, hétvégén pedig heti hír összefoglalónkat, a Krónikát láthatják. Tudósításainkat addig is elérik a honlapunkon. Munkatársaim nevében is köszönöm a figyelmüket, a viszontlátásra!
Holnap változóan felhős időre számíthatunk, elszórtan záporokkal. Egy térségünktől délnyugatra elhelyezkedő magassági hidegörvény áramlási mezőjében meleg, egyenlőre nem túl nedves levegő áramlik fölénk. Az éjjeli órákban derült vagy kissé fátyol felhős lesz az ég, csapadék nem lesz. A változó irányú szél gyenge vagy mérsékelt marad. Reggelre általában 14 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben a fátyol és gomoly felhők mellett több órás napsütés várható. Délutántól elszórtan alakulhat ki zápor, zivatar. A keleti szél helyenként megélénkül, de zivatarok környezetében átmenetileg erős, viharos széllökések is lehetnek. Délutánra 30 fokig emelkedik a hőmérséklet, melegfronti hatás van térségünkben. 11 és 15 óra között erős UVB-sugárzás várható, ezért ebben az időszakban nem ajánlott tartósan a napon tartózkodni. Vasárnap még sok napsütésre, térségünkben száraz időre lehet számítani, majd a jövő hét első napjaiban több lesz a felhő és eső, zápor, zivatar egyaránt kialakulhat. A hőmérséklet is visszaesik egy pár fokkal, de továbbra is 25 fok fölött alakul a legmelegebb órákban.